Ezt a videót csak nagyfiúknak és nagylányoknak ajánlom. Van faszom csetérsz! Leírtam 2 szót, a spam! Bazd meg! De itt forog, mint valami kontroller is a Fortnite-ba! Hallod? A gyerek eljárja a csárdást! Take the ab! Boti, láttad az ára, amit küldött? Nem. De amúgy tényleg ilyen szar a hangminőség? Faszom! Hát te miért külvel ütsz? Nekem van tűzállósága a kartonban. Áron, húzzál innen? Hát mit csináltál? Képzeld el, vaskardom volt, és így a kurva akarom mondani. Ja, vaskardod volt? Nem láttam. Kedves Győri Bátori kurva! Jó, de Tényleg? érdekel attól, hogy felrakom YouTube-ra. Ha felteszel YouTube-ra, úgy kiposztollak YouTube-ra. Nem, de akkor föl tudod jelenteni szerzői jogok megsértésére. Oké, az lesz, igen. Köszönöm, Boti. De tényleg föl tudod. Lol. Áron, vigyázz magadra, tudom hol laksz. Isten, hol laksz? Hát nem semmi köze a Na, szerzői hol lakok? jogokhoz. Áron, húzzál innen! Hát a katicataja közelében. Katicák. Ádám, leestél? Nem, Áron, te szar! Áron, én löktelek le a tojással? Nem, csak nem sikerült a kurva kacsi. Áron, szépen beszéljen, ez egy family friend. A family friend. A family friend. A family friend is kurva anyádat, bazd meg a faszoba fasz! De mi? Mibe haltam meg? Geci! Nem bírom én, ezt felmutatom ezt a kurva faszom csettét, Geci. A faszom jobbra-balra, balra, jobbra, ezek a Ádám played vagy kurva én? faszom Fire Emblem és Gecik. Áron, Igen. ki játszik jobban, az Ádám vagy én? Ádám. Nem már. Még akkor fejlődnöm kell. Nem is keveset. De ez is még neked is normál kajálom. fejlődnöm kell, nem? Ó, Galbotina, gyere! Gyere, most le-PvP-zlek. Ott van mögötted már az Áron. van így, Áron, légy szíves, megbeszéljük, jó? A faszom! Megfasz legalább. Halt meg amúgy az Áron, hogy az Ádámot lelőttem. Nem megölt. Boti? Köszi, Boti. De ennek is van netherite melvértje, érted? Dávid, íjazd már vissza, akkor visszakapom a nyilakat. De hadd menjen már az Ádámra, Boti, fejezd, jó? Milyen rá? Szerintem már leesett. De lögd már Jó, le! még nem, de nem Szinte tívelés! tudom, mi van vele. Ádám. Rámegyek a Guardianra. De bazd meg. Lebazó! Ádám, csak ezt tudod. Amúgy igen, csak ez. Az Ádám megölt. Ádám, fejezd már! Gyere, cici! Cici! Ó, hogy innen is megkapom az effektjét. Nem töröd ki alattam! Úgy még jó, hogy nem hallom az Ádámot. What? Én nem tudom letenni. De miért nem hallod? Hát ez tök vicces. Nulla HP! Mi? Baszom ki, nem! Hogy vagy ilyen a fél HP-m volt? Itt a koppány, itt a koppány. Ádám, pont vagy ilyen béna, meséld már. No, de ott az a kurva két örággal, érted? Ha, de hívd meg az Ivánt is. Faszom! Ki van ezzel a faszom játékával már? Kicsi, érted, nem hal meg, de én igen! Én beleállok, de ő nem! Mert nagyon nagy szar van. Na, az meg olyan kurva lucky vagy, te geci! Ez jobb, mint a... Szar vagy, Ádi, fogad el. Hát most is megy a videó.
Jó, de remélem kurva boldog vagy, bazd meg, hát a faszom is ki van veled. Family friend, family friend, family friend, family friend.